Okay, let's go. Drain this, and by all means, grab your nodes on that one. Oh, well, thank you. Please, sir, can I have You're some welcome. more? Do it at a leisurely pace there, Paul's, you know. Just stroll over and do a bit of gardening. I'll see you later, Boonia. See you, Bunya. Bye, Bunia. See you, boo. Okay. We all good? Okay, let's go. Up through the ogre camp this time. Jazz, do you want siege donations? Let's just what I'm good for. Only katas really. Superior katas would be nice. Okay. Yeah. No, well, last time I asked for the rams, I got like 2 stacks, so I've got tons of rams at the minute. What's that on the right hand side? Oh, it's just that nest rebuilding. Man, this music bot. I know, I was just thinking that myself, like, it's really took a turn for the worse. It goes from one extreme to another. Fucking Tom Jones. I know. Okay, so for a few that are interested, probably this weekend, probably Saturday afternoon, I'm going to do, because 3 people have asked me now, just about commanding. People that are interested in commanding, I'll do a bit on TS for maybe an hour on Saturday evening, early evening, about commanding. If you're interested in being a commander and what you should be looking for, what you should be thinking about, and things like that. So I will be on TS. So anybody that's interested, feel free to come along. Only those who want to command? Can those who are interested to hear this can join? Yeah, if people who just want to listen in, anybody can come along. Gives people an insight about what they should be doing, what they should be looking at. Alright. Let's grab this. Yeah, even if you don't want to command, it's good to know what the commander is thinking about. Yes, exactly. Or what he should be, or could be, thinking about. Just keep bubbling those casters if you're on them, please, guys. Don't let them disable them. Camp's flipping. Oh, looks like a big group's just gone into. Yep, here it comes, here it comes. Get ready. Big group to watch katas. Peel off on me quickly. Simulant powers here. 3, 2, 1. Buff up. Get tight. Move on the right side. 3, 2, 1. Gyro. 3, 2, 1. Gyro down. Buck 3's up. Resistance prop. Push. Oh, come back. Chills and statics. So chill blames off the necro, statics off the Ellies. Reflex in front. Bubble 1 now. Left, dodge left. Full well bomb on me. Full well but here. Resistance, proc, stab, cleanse, Aegis. Nice. Keep the cleanses up. Keep the cleanses. Aegis again and cleanse again. Keep the cleave here. Bubble 2, Jinx. Pop it now. Keep pushing in. Resistance, proc. Reflexing on me. Just cleave. Keep the hammers, warriors. Keep stunning them. Don't let them go nowhere. Nice. Good job, guys. Reverse back. It is a lot less than us, to be fair, though. I feel a little bit sorry for them then, to be honest. Balls down. Well, they stayed, didn't they, to give it a go, so fair play to them. Yeah, fair play Guys, to them. They didn't just run away, they thought, no, we'll give it a shot. as we come in here, Necromarks on the portal on the left-hand side. Necromarks in the portal. And then swap your weapons set for the Lord. Buffing on the bridge. Let's go in. Cats at Wild Creek through Jade Seas. Oh, no problems at Wild Creek. Okay. So what weapons are Necros using nowadays? Well, it depends what you're doing. I heard someone saying about using the GVG set, so something like whether it's be Focus Daggers or Focus Scepters. Scepter Focus, should I say. It depends. Realistically, when you're doing stuff like what we're doing at the minute, you should still have a range set, i.e. you should be using your staff for the range CC. At the moment, GVG I have stuff's staff a and, total different kettle of fish. That is close combat, so you don't need a staff for GVGing. Yeah. Yeah, Well, at the moment I have staff and scepter torch. Yeah, well, you need to talk because most people run Scourges, so they run Torch, but you can run the Focus because of the Corrupt. So depending how you change your trait lines, yeah, you're boom stripping them every time with skill 4. If you're using
The Scepter, obviously skill 2 for the bleed, you can get up to a 9k bleed per Scourge. People who use an axe for roaming stuff, again, if you're doing smaller scale GVG stuff, then an axe is really nice because you want that cleave. Push straight out, bubble up on the outside. Aegis, big barrier here. Just kill those. But it all depends on what your gameplay is. Oh, this is a nice group in front, guys. Regroup, end of the bridge, toward the centre. Same group is running this time. RVN, have we not faced them before on a different server? Buff up. But yeah, if you're attacking objectives, you need the torch on because you want skill for the oppressive claps on the siege. We're going for this, guys. We're going for it. Get rid of gyros in the moving. 3, 2, 1. Gyro now. Gyro now. Gyro now. Hold tight on me. They're going to push us. They're going to push us. Move on the left hand side. Left hand side. Meat is like marker there. Meat is far. Stabbing up. Dodge now. Double dodge. Bubble up, and all wells on them. Wells. Cleanse. They're heavy on the condies. Get lines on him now. Chills and static. He's doing really well, by the way, with his location. Push right up. Gold but ones now. Vibrants. Ashes up. Pull and burn. Pulling on him. Cleansing again. Stabbing. Aegis. I'm dropping a heal on the marker. Hammer stuns as you go through it. He's just been invised. Pulling on the gate. Stabbing again. Aegis. Just cleave these here to where we are. Hold tight. Back on staffs. Check food stones and oils, guys. Okay, let's go and check SM again quickly. Get this little bugger here. There's a few holes in SM. Swiss cheese, mate. We need a burger to put on it in a bun. I'm okay, Whole thanks. Borderland Bay. Guys, we're going for that whole border quickly. Yeek. Which is our home border. Green. Jump garrison, home border, quick. Let's go. Adam, just ping it in squad chat, please. Tin Man, green border. Okay, we're just going to meet in the northeast section on the water. We're just going to meet there. Okay, they're actually coming across the bridge. Excellent. Come back outside. Dismount here. Stack on the bridge. Sorry, on the gate. Here they are. Similar powers now. Move on the left-hand side. Quickly. Move on the left. Gyro down now. Quickly. Blast. Gyros. Blast. Book 3's out. In we go. 3, 2, 1. Resistance proc right now. In we go. Double dodge. Bubble one. Well bomb. All damage down. Stabbing. Cleansing. Push for him. Bubble 2 now. Right to the stairs. Chills and statics on the stairwell. Up. Use skill 2 while you're in book 3, you firebrands. Taunt them back down the stairs. Then back on staffs. Tag them all. Good job. God, they were poor. They'd be dead. Something just jumped into the water just the other side of the bridge. The Quattle. Yeah, there's a few down there on that left-hand side. It's a hole, is it? Or a There's a mirage down there. Okay, don't repair the wall until we go out and find the source of the damage. Don't repair until after we find the source. There's katas here. Okay, let's kill these off. Just check that plateau as well. There's nothing facing his on the top. My. No. He did repair them all. Yeah, sorry, it was just them It's like the cats. Put it cats were fully just on. outside. Hey, can you not repair this one from outside? Nope. What's that all about? That's pants. Right, blue want to crawl our map. Right, I tell you what. Jump to back into. In fact, we'll go hills this time. Go to hills. Grab full supply. Seeing as blue is starting to swarm everywhere, we'll go and get their T1 bay quickly. So make sure you got full subs.
646. That's perfect. That's more than enough. Add them ping blue map on squad, please. Okay, I've got to go. I'll see you later, hot cats. Yeah, See you, thanks for the Cass. fun, guys. See you See tomorrow ya. anyway. Bye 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 bye. Just wait 10 seconds for Peeps to catch up. Okay, mounts, let's go. Evening, evening, evening. Stay in the water, don't bother with this camp. Just leave the camp alone. Stay along here in the water. Yeah, back at the full bay. Okay, make for this section here and then mount up straight away. We need to be quick. Mounts. Let's go. I'll revive you. Strength of the pack. Okay, blue scouted on the right. They'll be telling them we're all coming for bay. Start leaping if you're at the back to catch up. Kill all those guards quickly. Nearly, just kill off that build site, the cannon build site on the far right. Okay, building. Building. There's two ACs up there, top right of us as we're looking in, but make sure we get the build sites down. That wall will melt with these 5. Blues are running in now. Stack on me. Staff line 5s up on the top near the marker. Just keep them away. Buffing up. 25, 24, it's almost down. 23. Keep bubbling. Dropping a small water. Blast. It's down. Go in and just put some small damage up top right of us. Stay on the catters if you're on them. Dropping another reflect down on these catters. Just sit tight here, Firebrands. That's all we've got to do. Just reflect. Yeah, they're coming in behind us. They've Okay, just in the invis. face. Stabs up. Stabs Yeah, up. Get ready. Get ready. Get ready. They're just invising now. Let me invis. Resistance propped on top of us. Get ready for a self spike. Getting book 3 straight away. Get ready. Get ready. Bubble 1 now. Bubble 1. Bubble 1. Well bomb it. Well bomb it. Go. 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 Aegis. Big barrier. Big barrier. Stabbing and cleansing. MIs. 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 Bubble 2. Pop it. Pop it. Pop it. Pop it. All damage down. All damage down. Come on. Come on. Come on. Come on. Cleanse, cleanse, cleanse. I need big waters, big waters, big waters. They're a tight group, that there. Quick. Raise pressure back from the choke. We've got so many down in our choke. Fucking hell. Roll it back up, roll it back up. Stabbing, There's a hell of a cleansing, lot big from waters there. in the choke. I know. Buff, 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 buff. Push, push. Have we got a third bubble? We didn't kill enough. Roll out on the right. Stabbing, cleansing. Roll right, roll right, roll right. Down. Keek. Move it back toward the camp, back toward the camp. Now that's done there. We lost way too freaking many on that first push. That was... You know what I mean? We was even looking at it. We knew it was coming.
We'll talk about that in a second. Just move off. Stabbing up, symbols in front. All necromarks behind us. All necromarks behind us. Mount should be good in about 5, 4, 3, 2, 1. Mount. If you're dead, waypoint, come back. Sit tight here. Move off, move off, move off. Well, the issue there is, Bo, I don't know who sat on those catters, do I? When we've got 40 people stacked on them. That's down to the Guardians that know they're so important when we see the enemy coming to get off and get that book 3 open, because I did say get book 3. But we'll talk about that in a second. Guys, when you see that a situation like that and they're coming, you Firebrand should be straight away into book 3. Straight away. When you see them invis like that, it's resistance and proc. Get your stability up. It's really important. Then put your reflex toward them, yeah? Revenants, you need to be in Great Dwarf stance. When you land on top of us, you need to get the Great Dwarf off. It's a 50% damage reduction. And then the hammers straight away, you've got to keep your hammers toward them. If it looks like it's going pear-shaped, get on your staffs. You've got a heal, you've got blocks on it. Don't sit tight. Really important. Use Scourges. Don't just sit there thinking that you're just there to deal damage. Get your barriers, get your big barrier off straight away. Put the Fear Marks toward them, and then use your F1, your F4s on them. Really important. Use Scrappers straight away into heals. You know, skill 6, pop off your heals. Do it even previous before they arrive. Don't wait for them to land on us and then drop all the damage. Whereas again, you know, although if you've not got a bubble rotation that you've been given, pop your goddamn bubble and then get straight into them with your hammers. It's stun, stun, stun. Yeah, I get it. The axe is really nice for a cleave, but stay on your hammers as long as possible for the stuns. Really important. Ellies, you know, if you're running on the Tempest build and you see them coming, yeah, get your meteor shower off. You know, it's got what, a 2.5 second cast time. Soon as you've got that off, get into earth, pop staff skill 3, get into water and drop a big water on a straight away and call it. Really important. If we all did that when we see them pushing like that, it's happy days and we would melt them, not a problem. They're going to go for our spawn tower, so let's get on the back of them. Yeah, there's a 20-man group at our spawn tower, catter spot. Okay, let's go. And 20 blues and hills as well, apparently. Okay. It's just right. We'll go for the small group first. Get ready. Dismount now. Similar power straight away. Buff up, buff up, buff up. Gyros on the move in 5, 4, 3, 2, 1. Gyros down, gyros down, gyros down. Blasting, blasting, blasting. Hard right that damage. Move hard right. Book 3's up, book 3's up. Resistance prop. Bubble 1, bubble 1, bubble 1. Well bombing, well bombing. All damage down. Full damage on our feet. Stabbing, cleansing. Aegis big barrier on the left side. Bubble 2, bubble 2, bubble 2. Full cleave in. Resistance, proc. Aegis again. Big barriers, big barriers, big barriers. Nice, nice, nice. Much better. Fold on tag. Sorry, claps down on me. Pushing forward down on the markers. Dropping a reflect here. Stab, chills. Big waters in 5, 4, 3, 2, 1. Big waters down and blast. Stab, hold. Leave them. Get the siege down quickly and we go hills. Quick, quick, quick. Light fields go down as well. Just damage here, damage here, damage here. Guys, the way that engines work here, when a gyro's called for, it's either called for by smoke or by gyro. Don't put any necro marks down. Don't put any light fields. Absolutely nothing. The only people should be blasting it are the revs, the warriors, and the firebrands. That's all we need to blast. Anything else goes down and you screw up. If we get it perfect, we get a 15-second invis if it is perfect. If we don't, parts of the party don't get invised. If you've got that scrapper in your party, you don't need to blast. Right, mount straight away. Let's get into this hills. But that was a nice little scrap there. No, there's not that many. Okay. Oh, it's 25 plus orange swords. Slow it down. Dismount on the stairwell. Dismount. They're all in 3, 2. Both sides. Push up, push up, push up, push up. Stab up, stab up, stab up now. Straight in on them. Chill statics and pull. Bubble up, bubble up, full bomb, full bomb, full bomb. All damage down. Go, go. Aegis, big barrier. Cleanse, cleanse, cleanse. Great dwarf off, great dwarf off. Nice, nice, nice. Now getting book 3s. Resistance and prop. Reflex in front. Cleansing, stabbing. Bubble 2 here. Bubble 2 on me. Pop it here. Big water in 5, 4, 3, 2, 1. Big water tag. There's a secondary group. Am I's to me. Am I? Come on, guys. We're losing it here. Back it up, back it up. Range pressuring on the right hand side. Off one.
Twice, move back to the cell. Get on the stairwell. Quick, quick. Cleanses, stabbing, and move back up on the right hand side. Just put damage on the left. That is big. They got me. Not sure about, not a lot, but that's massive. Yeah, that was the second group. I didn't see those. Sorry. So many people at respawn already. Like literally 75% of the squad dead. Okay, resetting mantras. Choice, freedom, liberation. Hello. Hey. I can call. Hey up, Kunko. Okay, mount straight away. We'll just regroup on Hello, the south Clinker. side. Kinko. Because a clinker is something not altogether different. Isn't that a character from MASH? No, clinker is like a tag nut. I think it was a character from MASH as well. They are grouping up on the right side of the portal, guys. On the right side of the portal. Alright, okay. So don't just run in. Right, we're going to go in full buff. So, as we literally enter this portal, yeah? Revenants, literally, as we hit the portal, I want you all on Great Dwarf popping it. Simulant powers, first. Get off them marks. Gyros now, in 3, 2, 1. Gyro. Get ready, book threes. In we go. Great Dwarf now. Great Dwarf now. They're not on the right side of the portal. There were. Keep moving. Mount again. Straight the way in. Up. Flipped. Dismounting. We're on the bridge. Full bomb. Bubble up, stab cleansing. Half stuck outside. Wow. GG. That's a fucking zone blob. Yeah, well. They're huge. Never mind. We waited too And long on that. coordinated as well. It don't matter. I've not seen that many players for a while. Okay, take them banners. I need you. Shit, what happened then? You left Oops. squad. Rage quit? Yeah, rage quit. See you guys. They're flying to camp now, by the way. Are they? Yeah. Okay. I've got a little bit. Let's go over to that spawn tower quickly. Why won't it let me command the squad? That's weird. It keeps saying you keep leaving. It's done it twice now. Yeah, Soul Absorber is the squad leader now. Yeah, we have a different leader. Yeah, do you want to pass it back? Soul Absorber? Are you on TS? Thank you, let's go. That was weird. Camp 40 seconds. Yeah. We don't want to fight them in that camp, especially with it being They're a leaving full camp block. already. They're going to be coming back here. Stretching out too much though, guys. We're going to get in this tower before they arrive. Yeah, they're coming out now. They're moving. Yeah, they're coming At right the for us. sentry now. Now they're going around the back. Couple getting chased through. Hold. Get ready. Necro marks in the tunnel in 3, 2, 1. Mark it now. Second So group is is that coming pushed through? towards the Yeah. tunnel. They're all coming down the tunnel, loads of them. Empower. Move off that. Gyro. Quickly, gyro. Blast. Move toward the gate. Buff up in Viz. Half of us aren't in Viz. You know, we just talked about this. Come on, inside. Let's go in. You got loads of bubbles, Joe. I'm going to go 5 round. Alright, Adam, you need to sort Jazz out into the right party. so I'll do that myself. Yeah, It's they're fine. at the front gate. Is Party 7 ever going to go invisible though? Because they don't have a scrap and they don't have any blasting. No, I know. It won't. Adam, are you there? Adam! I'll take that as a no. Yeah.
In there. Rob, oh, you've just swapped, haven't you? Jinx, pull yourself into party 2. Jinx, your bubble 1. So Jinx, bubble 1. Warrior of God, are you on TS? Oh, Come on. I can't put myself into party 2. There you go. Looks like Porce is lieutenant or something. Huh? I'm not. You know? I thought you had the eye. Yeah, did 50%. Get ready. Stack here. Just empower only, empower only. Gyros down, gyros down. Yeah, your bubble 2. Gyro down. Blast, blast, blast. Move out, past the line. Pushing out for a quick bomb. Book 3 now, resistance pro. Out, out, out. Bubble 1, bubble 1, bubble 1, bomb, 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 bomb. And bubble 2, 3, 2, 1, bubble 2. Stab cleanse. All wells, all wells, all wells, all wells. Push back in, push back in, push back in. Don't get greedy. Do not change. Push back in, push back in. That went Drop fast. a small heal. I'm surprised they're hardcore. Stack again. Similar powers. Yeah, they've moved away from the gate. They're backed right off. Yeah, they move away from the gate. Yeah, we lost a dozen people there though. It's GL, it's TA, and it's BVD. They're coming back to the gate. Gate 9%. Get rid of gyros again. Get rid of gyros again. Buffing in 3, 2, 1. Empower only, empower only, empower only. Gyros down again. Gyros now. Gate down. No. Put double dodging, double dodging. Stab up, stab up, stab up. Cleave on the back line. Bubble A, and all damage on. Wells in the back line. Line forward, line forward. Roll out of the portal. Stack on the portal. And symbols in. Meteors go. Get rid of it. Hard right, hard right, hard right. Hug the wall, hug the wall. Pressure back, pressure back. Staff lines in there and hammers go. Cleansing, Aegis, big barrier, big barrier. Just hold here, that is a freaking lot. Resis. Pushing back in that with what we've got here. Too many people at spawn. Come on, guys. Swap side. Stand on the left hand side here. Bubble 1's ready. Okay, they're waiting to bomb us. One group's gone up into the lower room. Let's go. Yeah, they're in. on the stairs now. Quick stab. Dodge that, dodge that, dodge that, dodge that. Quickly, quickly, quickly. Don't res. We ain't got time for resis. Book 3's out straight away. Stabbing up. Get ready. Up, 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 up. Turn, reverse, reverse. Bubble up, bubble up. All well bomb here on the top. Resistance proc. Get ready. Drop off. We need to drop off now. Drop off inside. Inside, under the supply depot. Cleanse, stabs up. Aegis. Push back onto the stairwell now and range pressure up. Moving up. Resistance, proc. Range pressure bomb on the top. Go, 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 go. All damage there. Literally get meteors on that marker if we can. Staff marks on there. Drop your wells on it. Drop your wells on it. Stab, cleanse, Aegis. Roll off once, roll off twice. Come under the supply depot. Move to the right. Take it slowly. Resistance, proc. Under here. Ellie can get meteors up on that marker right above us. Resistance down, stabbing up. Just drop the damage upstairs and let's go for the stairs. More pushing in. Oh, fuck. Dodge, double dodge, double dodge. Yeah, that's the rest of the map. Ow, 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 ow. We've still got too many. Guys, I think a few of you need to have a look at your builds as well because so many people are melting so fast and that you're having to run back. Don't forget, you warriors have got one of the biggest health pools in the game, yeah? If you're running your... just back up, back up, back up. When you're on your hammer stuns, yeah, your adrenaline, if you pop your adrenaline skill first, you counter, on your first hit, both your counters are ready. So you got a counter on don't be dying so quickly, especially not the warriors. Wow, Yeah, they got two massive groups. No, there are 3 guilds. 3 full guilds. TA, BVN, and GL. Bubble 1's ready. And Yeah, they were visiting. And PV. Back up, back up, back up. Back up. So it's 4 guilds. 7 powers here, buffing, buffing, buffing. Moving up on the right hand side, moving up on the right hand side. Lines and hammer straight away. Range pressure. All necro mark should be down. Dodge off once, dodge off twice. Dodge the bubble. That's all you gotta do. Dodge that bomb, dodge that bomb. On the left hand side, gyro's on the move now. Gyro, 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 gyro now. Blast, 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 blast. Range pressure again. Move right. Stay as tight to the tag as you possibly can. Range pressure, stabbing up, stabbing up. Dodge roll, bubble 1, bubble 1, bubble 1. Well bomb it now. Full wells, hammers, ghastlies and great dwarf. Bubble 2 now, pop it.
the way we came, back the way they came. Are you dead? Am eyes on tag? I'm dead. Second group incoming. Move back, move back, move back. Range pressure back in, range pressure back in. Lines far, lines far. Oh, there's so many down up there. Get ready to push it in 3, 2, 1. Stab, cleanse. In we go, in we go, in we go. But ones. Full burn on this first group. Dodge, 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 dodge. Any bubble? Pop it, pop it, pop it. Big heal in 5, 4, 3, 2, 1. Big heal tag, big heal tag, big heal tag. Blast, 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 blast. No, pull off, pull off, pull off, pull off. Back round that corner. Stabs up. Take the high ground here. Roll off once. Regroup, move back on the road. Oh, MI is here now. 40 seconds on bubble 1. Okay. Rob, did you swap to a firebrand? Yeah, I'm here. Okay. If you're a spell breaker, just put a plus in map chat if you're on TS. Any spell breaker, put it in squad chat, just put a plus. Okay. So Jinx is... Yes, hello. Okay, cool. Right, Jinx is going to be bubble 1, Warpaint bubble 2, and Lorik your bubble 3. We're going to have these little dirt bags. Let's go. Reset your mantras. It is a full map blob coming for us, guys, so 10 stay seconds, frosty. bubble 1. Okay. Moving up. Get chills on these. Chills on these. See the TA guy there? See the TA? Right. Get ready. They're going to invis right onto us. Get ready to move off. Get ready. All necro marks right on our feet. Everything you've got right on our feet. Book 3. Roll off once. Roll off twice. Move your asses. Stab. Super speed off. Go. Turn and face now. And get ready to push back on the left hand side. Bubble 1. Pop it. And all wells on me. All damage here. Go. Full cleave. Everything you've got. Big waters in 5, 4, 3, 2, 1. Big waters down. Big waters down. Bubble. Pop it. Bubble 2. Move into him. Stabbing. Cleansing. Aegis. Pop. Come up. Right. They're done. Finish the last of them off. Come on. Stun. Hammers. Second group's back tail. If you're not on tag, you're going to be dead. Stabbing, cleansing, dropping a heal on this marker. Blast it as you move through. Move. Onto the rock, hold the rock. Too late. Back round. Guys, you're doing range pressure, you're standing still, and you're not on the tag. When we got the two groups like there, they just melted MI. Yeah? Now that gave us only one option, that was to go forward. But so, because people in the back in this position here, all of you got caught and literally got wrecked. So I'll just play that out for you again, because these do this tactic so many times. What happens is they go to the bears on the right hand side where the marker is, the far right. Yeah, they have a group invis on you. The other group push down the road to the right, as you were looking out, is on the left hand side. Now the difference is here, they've got a 15-second, so they can come from that side on the right and literally catch you while you're just looking at that other group. As we pulled off, it broke the opportunity for them to actually catch us in a pincer. When we move around this section here, yeah, as we pushed up for the first group that was practically finished when they got to that point there, too many people were in this position here. Now what happened was, because MI got murdered on the right hand section of the road over here, all you guys around here that were free casting were totally vulnerable, because us as the front line only had one other option. We could already see, and I said, you've got to keep moving round and you've got to get round that rock. That here would have been our safe spot, right here, to regroup and take out the second group. So you've got to be aware of your movement and your proximity to the tag. Really important. You can't stand still with two groups like this. They are too fluid. Okay, let's go again. Bubble 1's ready. Okay. We're going to cut across MI. We're going to take the high ground on the right hand side in a moment. Or he's already taken it himself. Right, they're going to go do exactly the same. They're going to invis onto us. Similar power straight away. Necromarks just on our feet and get ready to dodge off. Necromarks on our feet, get ready to dodge off. Book 3's out, just prep. Just get ready, here it comes. Roll off now, twice. Stab up, bubble up, well bomb. All damage down. Bubble. Full sustain. Resistance and proc, reflex in. Bubble 2, pop it. Move on to the left hand side of them. And put the range pressure on that back lane now. Start clipping it. They've literally blown the bomb. Running for the fucking lives. Get into him now. Stabbing, cleansing, full hammers on him. Stun. Stabbing, cleansing, big waters in 5, 4, 3, 2, 1. Big waters down. Blast. They're done. Nice. Really good. Turn and tag them all, guys. Well done. Good stuff.
Nice call, Jess. See, when it all comes together, it really works, guys. Getting all Hannibal on us. Only you have to stay focused. I love it when a plan comes together. Well, they just failed because Jess knew what they were gonna do. Just mark that. Now that's impressive. powerful. Right, now that we're here and they're clear, I'm just going to show you in clearer detail. These two guild groups work so well together. We've fought them so many times, my guild, okay, and they always work together. You will always get one group here. Generally, it is the smaller of the two groups that go for the invis and the bomb. This is the position they love to wait. Now, if you watch, count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. The reason I did that is they know how to blast and they do it so well on their gyros. You've got 15 seconds max. That gives you an idea how far they can come, yeah? When they do it perfectly. And trust me, they do it really, really well. TA and GL, when they work together like that, they do it perfectly. So that's why you've got to, the minute you see them go over there and the minute you see them start to invis, you know you've got to start pulling away to buy yourself time, because the minute that the first guild group come, and as I say, it's always the one with the lesser numbers come first invised. The minute that you see the group on the left hand side on the move, you know it's already coming. And if you're only watching the group on the left hand side, it's already too late. Okay, so just be aware of that, guys. Okay, let's go. You got a stack of guards in party 1. Adam, what are you doing? One's a burn garden, he said, though. I think Try Hard Tonic is. Someone told me the other day. Okay. Right, so I'm just going to go over a bit of a brief again for everybody, yeah? About what's important. When you're doing big fights like this and Zerg fights, from each class, you have to be on your toes. Okay? Firebrands you first of all. It's always book 3. Don't blow your utility skills. There is no need. You use skill 4 and 5. That gives you the resistance, your procs and your stability. That's all you've got to do. Use your reflect to awe the enemy. That's all you've got to do. And watch your party cleanses. Every person, you should click the squad panel and uncheck view as a grid. You should only be looking at the 5 people in your group. It is so important, yeah, especially for the cleansing and the heals. So always be conscious of it. Book 3, 4, 5, reflect toward whatever's coming at you. And then just watch your mantra of law for your heals. That's all you got to do. That's it. Revenants, okay? When we're calling for range pressure, so if this was the enemy here on the marker, you got to keep your hammers going. Don't be lazy. Don't be thinking, oh, we'll just leave it for the necro march. You've got to keep your hammers going, yeah? Constant pressure, that's what is needed. When the enemy push onto us, or we're pushing onto the enemy, on that engagement, you have got to ping off that Great Dwarf. Makes all the difference. As I say, it's a 50% hard CC damage reduction. It is so important. Okay, if it starts going tits up, yeah, and you're seeing loads of people down, and your health's dropping, there's nothing else you can do, get on your staffs. Do not sit on your hammers. Get on your staffs. You've got heals and blocks and a cleanse. Really important to use it and rotate your weapon sets. Don't forget, most builds, the way that sigils work is when you swap your weapons. So if you don't swap your weapons and you're being lazy, you're sitting in the same thing, you're not going to get the boost off the sigils. They're a complete waste of time. Okay? So it's really important. So Revenants, yeah? Hammers, constant pressure. When the enemy push onto us, get your Great Dwarf off. Really important. If that's the only skill you get off when we clash, that's the most important one. And then back on your hammer, bang, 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 bang. Okay, warriors. Realistically, in guild stuff, in larger fights like this, you should be assigned numbers. And the reason being is that, you know, we're not blowing all the bubbles at once. If you've got a 1, 2, 3 bubble order, that is more than sufficient. Anything after that can be freestyle. It can be defensive bubbles, whatever you want. Again, once you've got your adrenaline up, one hammer smash, it's happy days. Try to stay on your hammers as much as possible. As much as possible for the stuns. Yeah, it is so important. Keep stunning them, stunning them, stunning them. So bear that in mind.
I know the axe is really nice. It's got a nice cleave on it. You get tons of damage. You get tons of loot. It is really nice. If you're struggling, you're new to it, go with a sword, go with a shield. You've got a block and you've got a leap to get out of the way. Remember your counter, yeah? If you get yourself in, say we're here and we're fighting, and you're the warrior, and you've pushed in, you've moved over into this position here, yeah? You've got, basically, your F1 skill will get you back while you're on the hammer. Or you can use your leap from your sword. Really important. Use either of them. Yeah, but once your bubble's done, focus on the damage and the hammer damage. That's what you've got to be doing. Scourges. Now, it's really difficult for the scourges, yeah? You've got so much to do and so little time to do it in, yeah? So, when we're doing the ranged pressure, it is really important you're using staffs in this type of fight because this is what we call pug groups, okay? Open tag pug groups. You've got to stay in your staffs and you've got to keep putting your marks down. Now, if we're in this position here and the enemy's forward on these markers, and we've got a second group, as we did, if we move back to the position here, let's just move back. I hope some people pick only a little bit of this as useful. It helps everybody in the long run. So if we move back into the position here, when we fight these groups, okay, so we're in this position, we can see on the left-hand side one of the main groups that are coming to us. We're pushing forward because we was at this spot here. We know they're going to come from this side here. So you can do one or two things. Keep all your necro marks here, yeah? And when this group push down the road, use your F1, is it the F1, F2 for the strip, and F5, your main damage on them, yeah, as they run into it. Really important. On them clashes, yeah? Only use your TA, your Trail of Anguish, on clash. And don't, whatever you do, as we had the situation here, stand still to free cast. Never stand still. When that TA goes off, yeah, it cripples and it burns, but it also gives stability. You want to be weaving in and out, and casting on the enemy. Again, your weapon set is really important. When you've done the range CC, don't stay on your staff. When we're on clashes, let's use Blag as a marker. When you're on clashes and we've pushed in, at this point here, this is really important. When the commanders call for the wells, after that, you want your F1, F5, skill 2, skill 4s. So basically what you're doing is, you put your major damage back down on them, you are stripping them with skill 4, and you are bleeding them. You know, any decent build, if you're just using a power build at the minute, should be getting a 9k bleed per scourge, to give you an idea. That's what you should be doing. So you should literally be bleeding them to death. And the cast time is nothing. You can do it over and over again. And in that clash, now is this time to get your ghastlies on them. Really important. Yeah? You've got a 30... I know the wells are 20 and 30s, but you've always, as a commander, you've got to think of it as a 30-second cooldown. Or your warrior bubble is 60-second cooldown. So it's really important that when the wells are off, that you don't use them again. Don't get greedy and think, right, this well's back, I'm going to use it again. Don't do that. The wells need to go together, the two wells. Really important. It's all about your frontal work whilst you're right on top of the enemy. Okay. Na, én átjutottam. Hát lehet ez el fog tartani egy darabig. Ez most valami tréning raidnek hangzik, hogy beszéltek is róla, hogy meg tréning raidet tartanak, csak nem hittem volna, hogy ilyen sokat fognak majd. Olyan megnyugtató hangja van. Aha. De azért úgy mehetnénk, mert lejár a pippen.
Ne foglald el egyedül a kempet. Egy perc van még rajta, csak játszok itt a supervisorral. Se tudom milyen szicsilek vannak. Force, Air, Energy, Ancient. Hát... nem rossz, de nem is tragikus. Itt 4 emberrel lehetne csinálni egy egész pofás kis roaming csapatot. Azt csináljuk itt. Viszont akkor nem Hammer Itt az egészen máig. Persze, az ingyen lootra bejönnek. Zoomval együtt. Hé, Zoomi, gyere csak! Most feljön ez a knife tail gang, és ez mennyi idő után adja meg a feladatot, mennyit kell ölni. Menjünk az emájjal. Picit lemaradva, nem? Jövök. A kék kockánál van a híva. Csak nem kaptok. Mit mondasz? Csak nem fogtok kapni, megtartom. Adjál már. Magamnak. Ne légyen. Miért sajnálnád? Túlértékelt a hív. Ó, itt jön Sala is. Szépen megállt. Most fog átjönni mellettünk. Meg a Walker Hun is. Peak All Stars. Itt van mindenki, aki számít. Hát, meg az is, aki nem. Hát. Kaja. XP booster. Van egy kis láthatatlanságom, nem sok. Menjem erre pont tudok kapni 5 másodperc, hogy összeállunk. Elég az. Így. Úgyhogy ha probléma van, a lila karikánál ruppolunk, és ott nyomatok egy láthatatlanságot, hogy valami. Ha láthatatlan vagy, ne támadjál nyilván. Fontos. Akkor látható lesz. Ledőlt a fal.
Hamarabb lenyújt le a HP-en, mint a break várja szinte. Ide. Szinti. Nekem még meg kell egy Master of Monuments. Van egy sárga kard, nem nézzük meg? Hát, sárga kardért lecserélni a szintit. Azért ez egy komoly kérdés. Annyian vagyunk itt. Itt a kék is. A sárga commander is. Hát az MI-jal szívesebben talán tudják mit csinálni. De csak így kellemes távolságban. Mit csinálni. Supply camp az a miénk. Kellemes távolságból, mintha nem is velük mennénk nagyjából. Ugye, csak arra felé repkedjél, tudod, mint ahogy. Menjünk tovább az északiken felé, vadásszuk te a szentük, mielőtt odaérnének. Nem szép dolog elvenni a blobtól a lootot. Farkasok világa. Ugye más szó nélkül elvennék ők is tőle. Hát, jobbra csapódva gyere a fal mellett, akkor pont nem lát meg mindig a szenti a torony. De ettől vagyunk mi jobb emberek, mint ők. Van egy pár ellenség. Ezt nem ugranak ki. Jöhetne még egy kis segítség, mert ezt megszívtam. Targetelni fogok, hogy figyelj. Ez tripla. Ennyi reflection az meg. Most nincs több bűnje. Az MI elmegy a sárgakkal. Kapjuk el ezt a dolit még, nem? Hát ilyen kijön valami róla csapot. Max ugyanaz fog kijönni. Waypointozunk vissza és menjünk akar. Bár egy valami meglő. Jön a csávó is. Jön a waypointoknál biztos vagy, hogy nem vagy csomagba. Most waypoint. Kezdő waypoint és úgy menjünk a bal oldal. Lejárt végre a Black Lion-os rewardon, nézzük, hogy mit kaptam. Miről beszélsz? Amit most meg lehetett venni a Heroes meg Spirit. Recover Black Lion Goods. Ezt nem lehet itt kinyitni, ezt a ládát, wow. Már tudom, kovályék miért nem jönnek, mert fraktáloznak.
Szóval, ha már Zoom itt van, akkor én nem Spellbreakert játszok, hanem kopterezek inkább. Micsoda? Berserkerrel fogok itt pörögni, mint a... De derítsünk fel, nézzünk szét fel az ellenség. Nem mindenki ugyanarra. Itt van fent egy a falon. Itt van egy A darab. Camből jött ki egy, és fent is van egy. A Camp irányából szilárdon egy gyere csak. Csinálunk egy kis láthatatlanságot. Fele a lóra. Ott vannak 3-4-en. Menjünk felé. Itt vannak. Sokan jönnek meg. Jó kis fél. Mentsük meg. Nem tudjuk. Nem sokan egy blob jött itt. Nem sok. Menjünk vissza a kezdőt, részegyük össze közül. Vagy fel tudunk úgy? Visszaportoltam. Okay. Nézzük meg Garrison-t, mit csinál a közemelést. Kihaltak. Zumi, gyere onnan. Apró, akkor jobban vagy Csupidorral, nem hozod ide? Hogy ők az emájjal mennek? Nem tudom. Bevételizzük az emájban, vagy Bill beviszi őket az emájban? Nem tudom, egyedül csak Salát találtam majd őt. Inkább De hát ott van Csupidor, meg Séfló, meg Bill az emájjal. Segítsünk csak... Most csak itt. Talanságot. Hát nem kell volna támadni akkor. És összetünk, maradjat, és... Talk to you later. Hát éppen nem kéne. Csupidor Ezt nem... leroamingoltuk a picsába, mi? Éppen a Csupidor nem fogja elcserélni a blobos killszerzési lehetőségeit. Értem. Bill alapból nem közösködik magyarokkal. Szervezett játékmódokban. Hát most az emája sokat van ez a kezdő. Csak hát amúgy így kb. Ez a sétful, ez most nem maga dönt, hanem egész nap velük játszik, és akkor így kb. Lehet nem is tud róla, hogy mellettük játszik. Dolibar. A pirosak valószínűleg bementek a várba valahogy, bankebetek bejön. Másik közem nem jó. Apsz küldött nekem valami videót, csak nem tudom, hogy miről. Hát gondolom a hétfői raidra. Remélhetőleg. Nekem is azt küldte. Ó.
Úgyhogy én bízom benne, hogy ez a hétfői Tartozkodott esetleg? Tartogasd a dodge-ot. Nem, apu. Ki van nyitva. Sokan lesznek. Vörös inget Jönnek fel. Jönnek fel egy jó. Vissza kifelé, menjek kifelé, mert van egy véle. Megközlök. Ennek hülye. Jön be. Nem tudom, hogy az automatikus. Van egyáltalán még automatikus immunőr a bízat? Hát a legtöbbet kivették. És nem, nincs. Ahol úton... Beriát kapok már csak. Na, megnézem Akszonak a videóját lefekvés előtt. Nézzük meg az MI, mire megy ezekkel a csapatokkal, menjünk. Futnak az MI-sok. Itt vannak mögöttünk amúgy 4-5-en rómerek. Nem, tehát piros van mögöttük. Csak egy. Amúgy Csopi nem is az emályosokkal fut, hanem a kék kommander. Nézhetjük azt is, hogy mit csinál a két commander. Jött, nincs jobb oldalt, meg segítsünk be? Mindjárt meg leszek. Minek küldözel mirázsokat? Hát erősebb vagyok nála. Különben is erősebb. Hát, hogy erősebb vagy, csak gyorsabb nem. De ha lebőrztelem, akkor teljesen mindegy, hogy gyorsabb vagyok-e vagy nem. Hát, ha ügyes, nem tudod lebőrztelni. Hát. És hogyha én vagyok ügyes, akkor mi történik? Akkor lebőrzteled. De akkor ő nem ügyes. Gyere csak. Volt. Ezek nagyon sokan vannak. És most mennek rá az emályra. Provokáltatlanság. Elit megöljük? Elit? Itt van ez a kis gögyesz külön. Egyet se öltünk le? Most előbb csak megvalódott egy. Meg lesz meg. És vége. Ja, Billnek határozottan emályos tagja van. Igen, határozott. Én megöltem egyet, ti anyat öltetek meg? Hát szerintem egyet, még a legelején. Folyok vagyunk. Még képzel látsz egyet. Én azt a mirást öltem volna meg, csak nem jött össze. Egyébként a training kék commander elment innen. Hát két lehetőségünk van, vagy megyünk a training kék commanderrel, vagy az MI-jel.
Látom, az Emma is átment Green Borderlandra. Nézzük meg. Green Border. Ken Garrison. A Training Cake Commander az szerintem EB-re ment, mert ott 15-ös Q lett. A Homborderen van egyáltalán valami? Nem Garrison Citadel, mert ott vannak a tóvár. Hát azt állítják, hogy van. 15 plusz red, úgyhogy siessetek. Ne csak az emájnak juss. Luna. Nagyon gyengébb. Csóri leesett. Annyira kövessük, azért ne legyen ilyen. 2 perc van lent. 2 perc van lent a campen. Meg 5 másodperc az északi camp. Szóval egy BV pointhoz is onnan lettem. Én már ott vagyok? Én leugrottam BV pointra. Mount. Jössz be, van valami szerintetek? Nincs arra felé megy. Hát kard van. Garrison waypoint. Garrison waypoint és híresz felé bakta. Arra érünk addigra, az emáj már ledarál mindenkit. Jó. Hát most mit tudsz csinálni? Hát, nem tudom. Azt mondják, hogy nincs ott semmi. Hát akkor elviszük Red Leaf-et. Lunások úgyis onnan jön. Jó, fasz sincs itt. Kellene egy olyan partit csinálni, ahol mindenki a surál. Milyen a sura karakterétek van?
Chrono. Soul Beast. Ezeket felkészítitek egy kicsit végére. Hát, senki nem akarja, hogy én chronozzak. Nem biztos, hogy Chronóra gondoltam, a Mirage. A Mirage az jobb wvw-n most. De át kell cserélnem a Mirage-on lévő karakternek az úszfet. Nem, mert ide másfajta Mirage kell, mint PvE-be. Igen, tudom, van egy roaming Mirage-om. Ja. Hát, akkor meg kész. De az emberen van. Viszont nem, kék lett a Tower és eltűnt az emáj. És nem mindegy, hogy ember vagy asura. De technikailag mindegy, csak át kell raknom a gíreket, ennyi. Hát, ja. Közben milyen kéket ki? A Holosmith-szemem van. Holosmith-szem az asura még, szerintem csak az van. Még a Necrom az asura. Heal Necro? Nem, a DPS Necrom az asura. Itt vannak egy párom. Akivel www-z. Jó. Menjünk még egy hölgyet. Szép. Lett. Ezért roamingolunk, nem? Ezek így elfeküdtek egyszerre. Tippelnem kéne, ha megállunk itt egy picit, várunk egy pár másodpercet, visszamegyünk, ugyanaz fognak állni. Egy pár társuk adjuk, és megint ütik a várkapuját. És oda menjünk láztatni, és megverjük mindent. Van 10 fős láthatatlansága alején állnak, úgyhogy majd a vár sarkától kezdve. A másik sarkától kezdve szerintem menjünk azzal. Jentől? Nem? Onnantól jó. Jó. Nyomsz 2-t, vagy mi lesz? Egy elég? Egy. Mi? Ja, a 2 az már nem működik. Most kicsit több életöztem volt bennük, és egy darab sem volt. Akkor nézzük meg a délit. Ja, dél, arra abban az irányban van dél. Már nincs. Támadják Red Water campünket. Nincs rajta senki. Ott egy pár piros. És csak físek. Bújjunk el, csináljuk ugyanezt láthatatlanságos. Powerezni tudsz, hogy valami power-upot tudunk? Tömére láthatatlanság. Hát most csak végén van. De nyomhatod te is a tiédet. Bombolj. Gyere, akkor az alagút fel vagy meg. Húzzuk fel, tudod úgy. Vissza van, erre jöttünk, amerre jöttünk. Vissza, merre jöttünk, hidrukoljunk itt a sok. Ide. Eszik a csávó hajom. Egy kapta halt. Jó, vissza a sarokra, kis regroup kéne. Alig élek. Tudsz híleni valamit? Egy blast. Waterfield blast. Mexikot. Ez hajjon meg a varió. Szép, kádít. Visszafelé menjünk inkább. Húzzunk el innen, húzzunk. Távolodjunk el, nagyon szép. Van egy vél, aha, törás. Fordulok. Túl sok. Húzunk. Túl sok. Még ez neked a király van. Hills waypointról szaladjunk vissza. Nagyon béna.
Ha jobban csináljuk, meg lesznek. Háromszor annyian voltak és megöltük a felét. Hát Mikor jó, csak másodjára futottak visszaszaladtak. ki, akkor tudtak már csak győzni minket. Tehát azért hello. Nem Kaját volt- nézzetek. Nem volt mindenkinek kaja és csavarkulcs. Így van. Na most lesz, tudunk gájzolni baromi sokáig, úgy óvatosan egészen oda a szalmatetőre elgájzolni. De a frász nem is tudunk. Itt lett. Akkor csak itt lett. Egy jó láthatatlanság. Már bementek a várba. Kék van. Ezek pirosak. Csak az övékök. Nincs is rajta a timer, úgyhogy most megszerzünk. Hú, ezek az előtt is ilyen sokan volt. Hülyégyes. Megegyelek? Nem leszek, meg hülye leszek. Itt ugrálnak. Itt ugrálnak ki. Nem olyan jó nekünk, hogy nyílt teret. Rász nem, ezek vannak, hogy hatan megöljük egyet. Majd a saját területünkön ott jobbak vagyunk. Ja, csak húzzuk össze őket ebbe a részbe, hogyha szaladunk biztosan. Vagy nem. De akkor a másik oldalán elkapjuk őket. Futnak elfele. Jó, mi gyorsabbak vagyunk már innentől a zöld terület. Felfelé nézzük. Ott vannak. Firebrand. Nagyon szóval, hogy visszafutnak érte, és de... Visszajönnek. Dobok el láthatatlanság. Visszafelé menjünk, amerre jöttünk, gyere. Húzzuk őket, vissza, mert... Itt fekszik. Bombod a zöldet. Kicsit visszább megyek, mert nagyon sokan vannak. Ez a srác nagyon követ. Egy halt. El kell szaladnom a picsát. Elkap a világ végéig lekövetek egy húz. Valaki is tud segíteni? Köszönöm. Köszönöm. De jó. Menjünk vissza a vár... felé. Sok lesz így. Rakok heal. Healing field blast. Nem fogtok tudni felszedni. Sok. Gyere a healsből. Öljük meg ezt a Guardian. Bombold a hulláján. Még pont befértem Hills Waypoint. Másik Firebrand. Vissza, kurva sok olyan. Menjünk vissza a várba, vissza, uták. A halottat tudod még egy kicsit? Elhúz. Kapni kell az utolsó. Szóvíz, te legalacsonyabb szintű is az. Vissza. Húzzuk őket, gyere, húzunk vissza és láthatatlan vagyunk. Gyere vissza. Ennyi van a bubi. Itt összes. De Semennyi, mert az Umi előttünk van. Előttünk halt, mert be kéne menni mindenképp. Hova? Hát ide arra fölkoptereztem egyet, aztán öljünk le ők mindent. Jó, öljük, akkor öljön. De most ketten halottak tőlünk, úgyhogy kevesen vagyunk. Én bementem Berserkerbe.
Jó, visszafelé menjek egy kicsit a vár felé. 3-an vagyunk itt, úgyhogy kevés. Ez elég király. Csak óvatosabban kellene és pontosabb ütéseket. Targeteljünk már majd valamit, hogy láttok egy. Ez a szóbisz legyen az elsődleges. A gagyi. Tudtok visszafelé szó? Még nem menni. Ők meg ezt. Szerintem mennyi lett ideges a líderük, mindig veszi a szabadot. Ez már lefekt. Szóbi. El vagyunk vágva. Jó. Gyerünk vissza, kezdjük fel. A físek elmentek valamerre, Mi? északra, ott vannak, látod? Aha, gyerünk északra a físeket. Elég vágok. A zöld területen szaladjál, hogy figyelj arra. És amúgy most komolyan üldözünk egy kb. 10 fős gildes. Ezeket megöljük, 10 vannak és legyőzzük. Itt van a végén egy csóri Silver Champion Scourge. Őt kéne elkapni. A futball. Nem tudtam. Fordportált. Meg lesz. Hát, CT. Vigyázz, ez csoppant, vissza a csoppantban, nagyon. Ha összeállír az összes mob, akkor megöljük. Ott fekszik valaki. Hát a necro a target. Elkapott a buzi, az a baj, nagyon-nagyon követett. Segít valaki egy picikét? Valaki rejtek. Shit. Nagyon-nagyon szétszírettünk és nincsen hó. Meg hát vénet. Őkempjükben ráadásul. Meg lesznek még, vagy mi újság? Hát ennek szerintem vége. Kihagyunk. Oké, próbáld őket húzni. Ha még ez... Aztán őket Citadel waypointra érünk vissza leggyorsabban. Hát ez a leggyorsabb, de már ha úton vagy, akkor minden. Ott vannak még látod őket? Ketten vannak. Hol? Most mentek el a Sentry mellett, mennek Hillsbe. Akkor menjünk utána. Ha Sentryt még megvárhatunk. Lássuk le közül a pár. És jól láttam, mennek többen is Hills fele. Ugye, vagy az a mi emberünk volt. Az a mi emberünk. Nem, szépen rotálnak el. Túloldalra. Ja, itt katáznak. Vagy mi ez? Ja, nem. Wow. Mennyi van a bubi? Hogy meg nem el? Nem nálam van a bubi. Tudom, de zoom itt jön. De hogy meghaj, légy szíves, gyertek, mindenki gruppoljunk és utána megyünk. Az a baj, hogy ide már ez a is. Ilyen az emály. Most indult el. De jó, menjünk be. Anyám van.
nem sok. Nyimpával puszkolni. Nyomok egy láthatatlanságot és rájuk úgy. Ez a láthatatlanság, tudás. Update a sarokba. Visszafelé a sarok felé megyünk, hogyha baj van sarok felé. Nem, én az ember. Menjünk eléjük. Piros kezdőfel. Kempet elvidik. Ezt a... Oh, nem áll. Hajtasztó. Ugye lászol úgyis Kempet. Nézze, kezdődjük ezt, mert nagyon fognak tenni. Keressük meg a Picit. Might makes me right. Yes! Gain adrenaline. Menjünk tovább a déli camp felé. Előbb egy gárban fogsz belőle kapni úgyis, viszont a déli campben akkor ki. Annyira nem akarok PPT-zni most. Vagyunk a www-krémért. Piros lett. Itt vannak a Fi, Visszafelé hát fordul. ezek sokan lesznek. Lunával együtt. Főleg, hogy mi csak négyen vagyunk, mert az út elvesztettük valahol. Tóvár felé megyünk az amelyes. Csak elkapnám a végét. Látom, merre mennek. Kapjuk el a végét. Melyik nincsen lovom. Hát az meg mert az meg elportol. Meg lesz. Hát ő nem volt ügyes. Ezek a alacsony szintű. De legalább lovagias volt. Segítik. Itt vannak a többiek.
Az emáit nem annyira érdekli ez a Free plusz Luna csapat. Bomboljuk meg őket, gyertek ide a sarokra, nyomok egy átazatlanságot, aztán vágjuk őket, majd én nyomok odafelé menetbe, hogy járán kell. Halljon meg. Jön a többi is, akkor visszamegyünk. Vissza. Elmenekül. Jön az MA is. Így mint egy bal. Rájuk szeret. Nem pedig vissza a pirosok kezdője felé. Rather moving in bay. North Bay. Hát ha piros lennék 10, akkor facelift-re mennék, úgyhogy arra szeretem. És kalloltak. Gyorsan, contest. Hát elvitték. Ugye, nem enged. Akarsz nem. Éjszakról. LV pointozok a kis. Mégsem. Target. Menjünk Hills Waypointra, és menjünk a pirosak kezdővárat részébe is. Csandaranyhol. Ha belütöttél már itt a campnek a akármiébe, akkor fogunk úgyis. Már támadja. Még 50 másodperc van rá. És vannak a kis. Scourge-et kellene itt valahogy. Még az utolsó, mert nincsen lova. Így megvan. Jó, menjünk a távert, védjük meg, majd bejelentjük. Jönnek. Jönnek? Én Power puszkolni itt a videóban. Ez a srác halljon meg majd először. Commanderük. Jussunk a távert. Nehogy elfoglalják.
De be, tovább, Lortus. Fel a Lortus, nehogy megállj itt lent. Rodzsolját gyors. Fel a Lortus és a Lorcubát tartjuk. Csak jussál fel a Lortus. Itt ezt a nekót a Lorcubát. A Lorcubában sokan vannak, meg kéne jönnötök. Mondjuk az belévő. Csak ezt tudjuk megtartani, semmi más. Már halnak. Tudsz sílelni egy picit? Nekrót megöljük? Húvit ide tudod, amikor bejön az összes... Végezz ki, Lici, végezz ki, különben meghalok, végezz ki. Kurva sokan vannak. Nem kellett volna beszaladni, azt mondod? Hát nem kellett volna úgy beszaladni, hogy a csapat fele lent állt, mert összes 5-en vagyunk. És lent voltak legalább 3-an. Csak az, hogy elviszik a lordot, akkor annak annyi. Csak a lordot tudjuk megtartani, azt hittem, hogy érdemes talán odaérünk. Igazából, mikor én beértem, akkor lent már nem is 3-an voltak, hanem inkább 8. És mire átértünk rajtak, addigra minden buff, heal, szégyén lejött rólunk. Amúgy sincsen igazán sok buffunk. Hát nem, de azt meg kell becsülni legalább, ami van. Próbálj már meg külön elkapni valamelyik csapatot, vagy a Fleet, vagy ezt a... Mi volt a másik? Hát van az a 3 fő a D-je, azok nem annyira jó. A fiúk vannak, hogy 8-an. Az gyalogos fiú. Egészen eddig. Itt jön mögöttünk még 3, ott is van egy gyalogos scout. Gyere. Gyere felénk. Vagy a leperik irányba. Oké. Jó, bocsi. Nagyon elszórakoztam itt ezekkel. Steve. Inkább mit találtak egy lunásnak? Zoomit felhívnálod? Zoom nagyon messze van. Menjünk zoomit fel. Ott fent a hídon. Ez messze. Hol vannak a többiek? Már felszálltak, mert nem jövő részek felé. Hát valószínűleg. Itt a Szentülettávi, meg a Fokhaven előtti szentrés el van véve, úgyhogy szerintem Fokhavenben van. Fokhavenben megyünk a... Yep. Egész jól megy már ez az ellenség fejével gondolkozom. Kiveszem a rifle-t, mert nem biztos, hogy a legeffektívebb. Hagyjuk ezt a gárat majd. Az utókor. El fogják vinni, nem 3.36 már, nem? Okosan kéne bemenni, nem csak úgy berangolni. Igen. De nincs egy kicsit. Szaglászni, de nincs itt senki. Azt mondták, hogy going north, úgyhogy valószínűleg az északi camp felé. Szentrit nézzük, ott nincsen semmi erre. Hát de a kentaurok felől is kerülhettek. Elég vágunk így. Rövidebb út saját terület. Vagy lehet vékony, és nem menjünk kell a északi campbe. Hát minden már ugyanannyira van kell. Valamit elfoglaltunk. Mindjárt jeljöttek van a részekeken. Szerintem visszavépointoztak a halálrék.
Incoming no scam. De mégis. De hol vannak? Bent vannak már sem? Senki nincs itt. Valami támadja mégis. Ezt is áthaladtak. Ó, Ez az egy darab? Fatal Hands. Hát ez megbánta, hogy ide jött. Ez meg. A Dolly nincsen támadásra. Szentri semmit nem mutat. Azt mondja, hogy a Poké nincsen támadásra. 3,5. Menjünk B-be, és utána Blue Briar. B és Blue Briar, mert valami támadja tovább. Wow, valaki nagyon rage-el a Spider Queen-en. Semmi. Camp. Előről is semmi. Ott egy szaltos Silver. Campben semmi. Téli camp. Kezdőjükön mit támad ennyire? Hát, játszunk. De akkor abba hagyjuk a játékot, mert... A 3 darab kék a GVG spoton. Hát a déli camp az inkább mosott már még ott is. Igen, már foglaljunk. Mondd ezt. És fekszik. Lenni. Tudjuk a Lord of Kár. Healsben azt mondják valami gabasz. Csekkolom még ezt. Heals waypoint. Nézem a kataszpotot mindjárt. Jó, ez még egy utolsó esély nekik, aztán menjünk egy másik oldalra, mert ez nincs. Hát ja, leraktak egy-egy katát, de hát... Már szaladnak. Hát scout van itt simán. Friss csávút kéne felvenni friendlistre, és akkor látnánk azt, hogy nem... Hát ezzel már elkéstünk, mert ők elmentek szerint. Itt egy Luna. Ide jött az egy.
Fékes se volt? Ja. Adólik. Farmőre akkor itt kezdjük őket. Forrjuk el a kempet, meg aztán a próbáltővel. Mi valami van arra? Ír egy pluszt a squatchetre, hogyha ellenséget lehet, szerintem ráérdemes. Szapákozzatok, hogyha még nincs maximum, ez meg ezt a távol. Ilyen katapultrás viszont, mert akkor nem tudnak kibeszolgálni. Ott van két bag of lootom. Itt van bent egy emberke. Úgy csináltak a jó katasztrót építeni. A 99 szöpályunk van, úgyhogy kérdes katapult. Basszus. Valami üt. Úgy mit bántják, nincs csak. Vagy csak veteránok ütött. Gyere már ide itt, mert innen a supply-ot. Szerintem... Én veszek ki a guild videóból. Ha megtalálnál. Vissza még segítek akkor. Többieknek, mert mindjárt mi fog halni. Nem. Most csak én vagyok, az meg kurvára nincsen guild katapulton. Szerintem nincs. Hát akkor szuper jó. Nincs. Építsük fel ezt a guildot. Először a guildest. Aztán a superior. Jön a csávó. Pisztoly állódni. Még kellene vagy a szökálba. Kész. Akkor azzal lövöldözök én. Mert nem mindenki más érszomesen. Nothing can bring me down. Pali. Hello. Toál ismét? Igen. Persze. Cleareltétek az összes hot mapot? Micsoda? Most nem map 100%-oztatok? Ja, nem voltam fent. De egyébként azt csinálják, igen. 4% a fal.
Azt hittem, hogy 2 óra alatt végeztetek itt. De nem voltam fönn játékban. Ismerősökkel játszottam más játékot. Ez a Silver Invader Daredevil, az nagyon zavar engem. Várj, csavar, kulcs van mindegy. Szerintem, ha ezek itt lennének, majd kijöttek volna. Jó, és a Thief is eltűnt. Valószínűleg ide fognak jönni támadva. Ez Bécsi támadja senki. Egy ember szaladt fel Bluebriar elő. Hát egy másik utat kell nézni már innen át. Megnézzük Elónát? Én átmegyek Elónára, nézzük azt. Az állások még mindig itt. Elónára nem jövök tovább. Hogy? De már nem jövök tovább Elónára, inkább megyek. 10-ig terveztem maradni. Úgyhogy köszi a partot és köszi a játékot. Vali. Hát nézzük, mit támadja Hills. Lehetnek ezek a flísek vagy a lunások. Mutatni magra van. Ezért a sárga kard. Na, itt nincsenek az. Hát menjünk át a pirosok kezdőjére inkább, hát a késznek. Zsán, pirosak kezdője felé menjen. Szintizek. Áthetve megtalálod őket. Nem érdemes átmenni a zöld területre, maradj a kék területre, maradj mindig a sajátunkon, sokkal gyorsabban megy elő. Vigyük el Red Refuge-ot.
Ott nem várom. Elépett ez a máj? Még 10 óra valószínűleg vége van a régi. Keressünk piros visszafelé szállingozóan. Valami nagy csata lehet múlt héven környékén, menjünk. Lehetne azt csinálni, hogy Jean kezd F3-mal, Szent Plusz meg F2-vel. A DS csávó itt volt, az a lunásokkal, meg a másik csipet csapattal volt együtt. Nyomukra akadtunk. Csak aztán hogy túl sokan legyenek arra figyelni. Hátrafele is nézzünk, oldalra is nézzünk. Menjünk felfelé. Itt egy piros plusz kettes. Kék. Próbálják visszavenni a várokat. És ők végig mennek észak felé, ezt elfoglalták a észak. Érkeztem, nincsen merre mert. Ott vannak a másik oldalon már. Óra még oda. Szerintem hamarabb odaérünk, ha szembe megyünk velük. Mi az a miénk? Az egy borzasztó nagy blognak tűnik így. Kapjuk a dolit legalább, ezt visszahozza. Nem kell az egész blobot megölni, mindig csak egyet leglassabb. Haladjunk tovább. Most csak egyenesen fogok szaladni, így csináltak, amit tudtok. Van egy poloskán. Arra. Valahol valami? Vannak a piros? Igen, fent vannak. Fent? Már bent vannak a várban? Már bent vannak. Ó, fenébe.
40 plusz csak, az ideális, hát 5-en vagyunk, akkor fejenként jut egy. Addig meg minden. Fogadjuk ezt a kempet, egy perc van rajta. Ott lent ahol. Hát lejönne egy pár tőlük megvédeni. Jönnek a kempre. Anya. Az egész piros. Vigyázz. Akkor gyere onnan. Addig az utolsó piros. Az utolsó. Ez utolsónak tűnik, mit szól? Fönt vannak sokan még most ugrálni. Lefelé, délre menekülj. Már húzzunk. Már fel tudunk húzni. Már visszamentem. Oké. Itt van az a Joker. Nyernyek fognak ülni előre szám. Ennek fog. Jó volt. Nézzük, hogy még akarok lennes. Szóval, hogy találtuk valami ellenséget, hogy érdemes visszafordulni. Hát nyilván ez a 40, ez kurva sok életünk kell játszani. Bár ahogy nem vert bennem számít semmi, bárban nem rom. Ott egy picit. Akkor átadhatóságot. Jön még egy. Hajjon meg. Target. Még 2 perc van a supervisor-en nyilván kurva sokat tudjuk csinálni. Lob felé, támadják rengerész. 16 pip. Hillsbe egy-két mezmer volt kapuban. De nem arra van. Nem? Nem, csak 2 mezmer volt. Gárdokat levették a kapuba. Hát jó, akkor viszont nézzük ezt a... És tudom mit ér.
Csak másfél perc van erre a campról, úgyhogy ennyi ideig. Van bent egy kék ele. Kék ele. Open tag red border, little flipping key. Van kedvetek little flippingelni? Csak nem. Valamit elmondja a Hills-t, azt fogjuk megnézni következőnek, itt van egy darab megkavanca. Hátrafelé gondolom. Ezt a roaming volt itt a csába. Itt van még egy. Hát igen, de már a lordság ismeret is. Próbáljuk inkább azt, legyen egy saját területünk, mint hogy elviszik az orrunkról, amikor itt várakozunk. Hills már nem támadja. Garrison támadják még a piros? Aha, ott van a sárga kard. Csak a világ másik végére. Délre kerüljük meg a Garrison, aztán... Okay. Itt a kék valaki. Azzal ezek egészen körbe fentről támad. De halál. Várjunk csak, igaz, mert a Suicide Gate lesz. Már most pedig a Lord szoba, de a Suicide Gate-től mentek valami. Na most Lordnál van a card. Na itt nagyon óvatosan kell csinálni, mert valószínűleg semennyi heal nem elég a világon. Két blokk. Nézzük, ki marad az utolsó ember tartva. Hát szerintem mindannyian. 100%-on akkor tehát megyünk vissza egy kicsit. Nem menj be itt, ezeket hagyjad adag. Ki vagy adabikor. Ja, csak akkor nincs fenn. Tehát most már piros árás ezek Garrison. Úgyhogy el kellene húzni a csinálni. Itt meg ezt legalább lássuk a módon. Viszont a következő célpont Hills, semmi más nem marad. Így hát waypoint, aztán Hills. Vagy hogy, nem, gyalog, hagyjad a waypoint.
Már contested. Hát egy éjszaka jön. És ez a terület is zöld, úgyhogy egész gyors. Hogy mindenben be akar ez az állat. Komolyan lépje már fel egy lépcsőt. Én azt javaslom, tartunk a dodge-ot arra a blokkra, ami nincs is ott. Be van katázva már. Mi van, hova? Hát hills. Lyukas? Lyukat még nem látok. Katákat. Komolyan kint. Hát visszaről még nem látszott. Ez itt, mintha tök üres lenne. Itt jönnek még. Mindaz hanyat jelent. Mind. Nagyon sok. És ezzel nem. És ez... Figyeld, majd amelyiknek már nincsen lova, arra leugrom. Hát olyan lassan már mindegyitek. Annyian vannak. A 30 plusz az megfelelő számnak tűnik. 30 plusz. Jóló? Nem fog jönni szerinted senki? Senki nem fog ide érni erre, hogy még most így volna. Egy kijebb jött. Még valaki most jön fel. Öljük meg. Ketten. Lóhátul van. Gyere vissza onnan, mert elhozza az egészet. Bent is vannak már, úgyhogy menjünk vissza. Mert kint maradt. Visszafelé. Az összes jön visszafelé, glide-ol. Kurva sok. Itt lent van egy kettő még. Pont köszön meg szívesen. Shit. Hagyjuk a picsába, ezeket nem tudjuk együtt. Másik border, vagy mi legyen ezekhez? Pirosan az után, vagy EB? EB-re 15-ös Q van. Piroson open border, vagy open tag, hát ha rámennek a piros border. Hát nézem, nem lehet túl sikeres, mert itt semmi sem van miénk a piros border. Pikenem minden a miénk. Valamit támadja Hills. Hát nézzük meg a piros bordert, max elfoglaljuk Blisteringem, de kapjunk át piros bordert. Itt van a Geo is. Mondjuk el a kezdővárunkat először.
Itt vannak a pirosok. Lunát megtaláltam. Buli van, fiúkák, buli van! Szubjuk éleket. Alright, kapjuk szépen. Hát ezek azért Leglassabb Lunás. 20 plusz. Valójában kirakom a tegemet. Itt van egy citromságot legalább. És akkor ezekre fognak gyűlni a randomok, és már túl vagyunk picivel szélebb, és leglassabban a taputál. Például ezt a sátortot felekünk. Majd. Nem kell bemenni. Ez elég durva ez a camp, fogod fel ordi. Itt is van szintinél egy. A lordot ne húzzuk be. Fontos. Nem akarok beugrani nekem. Ne. Legyünk el. Ez félrement. Te lett kapva. Ilyenben nem maradt senki. Hát tudom, de... Jönnek meg lassan még ide emberek. Kapjuk az utolsó. Van beér. Igen, az a pultának, hogy... Most lett. Hát ha csak felennyien lennének, már rájönnék. Ha lesz egy jó csókpont, majd akkor rájönnék. Itt a nyílt terepen nem. De amikor elfoglalják magukat a lorddal, rányomnak minden CC-t, minden bombot, felmegyünk láthatatlanul és megöljük. A Fire-ost kapjuk egyáltalán. Ülő hátra, bomboljuk meg 3, 2, 1 bombol. Vissza, már értünk, vissza, futás. Nagy meg már. Majd felhúzunk, maradj. Lement a párfal, most lesz itt a mi időnk. De jó lenne egy bubi. Zumi. Gyorsan. Üssed azt a lovat. Portot akart. Szerintem csak elnyomta a létező összeszkéjét ilyettében. Az lehet. Jó, maradj itt. Nyimpával nyomunk, vagy valami? Kis májunk. Kaja van rajta? Én is. Szuper. Jó, gyerünk átlatlanul fel. Aztán bombold meg őket. Vissza, mert ő. Now it's on. Vissza, mert ő.
ezek a dézisek is majd jó lesz. Ki tudtok jutni? Ma már jöttünk. De... Jó volt amúgy, hárman lefeküdtek a gyarabomba. Aranyos. Foglaljuk le a déli kámpot. Igen. De. Ugye nem miénk a déli kámp, legalább hamarabb vissza. Csak tudatunkat. Might makes me right. Foglaljuk el Blistering Undercraftot. És ott behetünk. Csapákról húz. ...146 supply. Jó, kicsit ért. Na hát ez 3 darabban. Visszaadjuk a várunkat is? Vegyük, gyertek a kapuhoz. Ez jó halálcsapda. Másikat is. Outer Here's Home Border Down. Megnézzük azt. Pick and Border Garrison Bay. Mire odaérünk, biztos, hogy megölik már az összeset, de hát... Csak jó fejek vagyunk. Itt az Odin. Hagyjuk fölöslegesen indulni. Fölösleges. 10 emberre megy, 2 guild itt a PST-g is. Vissza Jace.
Hello? Mi lett a rettenthetetlen barrioroddal? Supply nincsen bent, akkor menjünk a supply-ken. Megyünk a supply. Aztán visszaérem. Valamit elmegyem, megnézzük. A piros commander is csak ez úgy azt csinálok. Nincs outnumber viszont. Nézzük meg a piros commandernél dőle a fal. North Outer Blistering Open. Szóval csak éjszaka teljesen körbe kell kerülni a várat, és elég. Nincs messze, ugye? Szóval csináljuk jól, csináljuk elsőre is, foglaljuk össze a várat, mert nem akarok még egyszer körbejönni egész irányba. 151 supply-unk van, azzal fogjuk tudjuk jól várni. Ilyen kapuk, bármi gond van. Piros commanderrel hobbi lehet. Teleportál. Hey! Be lehet menni. És ezek ellenséges kapuk voltak, úgyhogy probléma. Egy ellenséget nem lehet a Glemszimot voltam. Itt jönnek. Hol? Hol van az? Bejáratban van kettő, nem? Igen, bejáratnál. Na jó, úgy foglaljuk el először a videót, utána megyünk. Jönnek be. Sorba egyesével? Aha. Hát, igen. Van 1, 2, 3, 4, 5, 6, sok. Mennyire sok? Hát olyan 10. Jó, üssünk bele egy picikét a lordban, ne sokat. Még lehet, hogy még annál is több. Menjünk akkor eléjük, ne a lordot üssük, gyere. Ezek a kísek. Gyere a lordból, gyere velem. Zumi, légy szíves, zumi. Kéne itt fognak jönni. Luna, fi, minden. Add el. A target. Mehet a bubi rá, bubit a target. Meg minden. Halljon. Gyerekesebb. Rengetegen jönnek, még mindig azóta is özönlenek. Jönnek még be. Rengetegen. Picsába, hogy levadásznak.
kurva sok. Egész nyomorult blobjuk át ide, de viszont ez azt jelenti, hogy honnan kifelé jönni, próbálj meg elég, mindjárt visszakezdődik a camphez menni. És visszajött az ótember is. Ez a fish lehet a kék commanderük, vagy valami. Na jó, most itt toljátok még a wvw-zünk. Hello, igen. Konteszteljük, ne hagyjál, fogalja. És sokan vannak itt meg. Inkább ebből az irányból támadnék, mint éjszakon. Aztán is akkor kell. 176 supply. Egyelőre egy darabot építsünk fel, meglátjuk hány darab piros fókusz úgy. Valószínűleg az össze. A pickó úgyhogy valahol máshol van. Visszavegyük majd az 5 dobokunkat. Használjuk légy szíves a katapultot, meg építsük is ezt nincs. Van valami a campben? Antonius. Ám egy... Mi playerünk van, egy szuplit veszek fel. Kinek nincs supply-ja, mehet vissza nyugodtan hozzá. 100 supply kéne belsőken, vagy a belső falhoz. Mr. Tech 10-15. Figyeld meg, hogy honnan jönnek. Mindjárt nyílik. Ha jönnek a pirosak, akkor letatoljázunk. Meneküljünk úgy messzire. Innen lehet katapultozni még talán a falat. Nem akarok megállni itt a nyílt teret, nem látom, hogy a kettőnket, úgyhogy inkább valami ilyen helyről fogunk. Ez itt jó is. Talán csak sebzi innen. Innen, igen. Itt óvatosan, ha megfigyeltek, el tudunk ugrálni az oszlopok. Ott egy lépcsőfok, onnan a következő, és akkor ott nem... Ha így szépen leugrás sem, mennyit sem sérül.
Mellett itt piros. mögött. Bejött. Oda esett. Jön mögött a pár darab még. Itt van a fish alattunk is csak. Látom. Akkor ezek észrevettek mint. Oké. 50%-on a fal. Menjünk le arra a fish. Wow. 14%-on a 6%. Várjuk, még a katapultusok ide jönnek. Mögöttünk sok fish. Mögöttünk a toronyból. Mennyire sok? Gyere visszafelé megyünk. Lunások. Látom, elfelé szaladunk, lóhátán. Ó, rengeteg, mindenfelől jönnek. Azért szaladunk erre. Itt jó lesz, megfogjuk őket, ez egy szűk terület. Van menekülési út. Oké, én is. A francba meghaltam. Hol? Itt a lépcsőn. Itt elfelejtettem, hogy ez nem véd meg a zuhanást. Itt jön egy pár darab oldal. Azonban láva portál mellett vagyunk. Soká lesz. Halljon meg. Target. Vonára vannak jó páran. Délinél. Oké. Délinél. Aha. Megyünk a déli irányba. Macska szaggal. Ugye itt van egy ide, bombol. Target. Jönnek többen délről. Déli irányba nézünk, déli irányba. Gyere déli. A fish fickót megöljük? Nem tudjuk, nagyon sokan vannak. Menjünk kifelé a déli irányba, húzzuk össze őket, és kilépcső. Gyere ide. Halljon meg ez a szóbízt. Hát, akkor húzni. Hogy nyilacskánál. És jól kivégzitek. Szép. Halljon meg a fish. Fish. Egyre többen jönnek. Nem baj. Ez jó, choke point tartjuk. Már 3 halott. Tartsd. Részben nem jöhet meg. Dodge hátra, gyerek, ilyen fekete bújva. Jó, menjünk a csiga lépcső felé. Rengeteg jussunk ki most már. Kivúlik valami utánunk? Echo? Eltűntünk? Á, rengetegen jönnek. Androgix. Jó, üssük. Target, le tudjuk? Á, mindig rengeteg. Bárki jön erre felé? Hát nem. Itt jött. Fire-osság. Akkor guild. Jó, lunás. Túl sok már ez. Hú, berzerkebben nem. Kösz.
Láthatatlan dobok, ne támadj. Oké. Húzzunk. Elkapott egy Jedi. Hát. Elkapott. Szépen tudom. Nem, majd többet is úgy. Jövünk. Csak beütötte valami rom. Vagy még mindig követnek ezek a rohadékok. Örülök a lávában. Csávon. Idáig követtek. Ne hallj meg egyesével lehető. Gyülekezzünk a katasport déli oldalán. Itt a campnél vannak elég sokan. A camphez gyertek. Gyertek a camphez minden. Nem akarnak leszállni róla. Warcraft tényleg. Megakadt a lépcsőn. De csak némelyik pozícióban. Hát ugye 80%-ában. Firebrand effektív. Firebrandet, tartsd rajta. Ne grúguljatok annyira egy helyen. Állj. Csak öljünk meg, végezzünk el. Végezzünk. Ez a következő, öljük meg. Sok lesz úgy. Küldj el, inkább húsz szét őket, emberek, nem kell annyira durván belépni. Inkább maradjunk távolságban, egyesével csipegessük le őket, nem tudnak őket. Húzzuk intebb, aki utánunk jön. Húzzuk még őket, pussunk át. Pussunk át, hogy nem maradjunk. Futunk vissza. Jó. Elfelé szaladunk. Még mindig elfelé szaladunk, rengetegen vannak. Fordulok meg, halljon meg ez. Target, mindent. Hagyjad, nem akar elmenni, hagyj. Ja, ott állnak nagyon összegrupolva, menjünk, gyertek vissza. Tekünk a zöld nyilaskának, készítünk. Jönnek nagyon. A targetünk. Üsd meg a targetet. Tét. Bubirá, mehet a bubirá. Nincs meg. Ha van, akkor mehet. Nincs nekem se. Jó. Nekromanta a target. Nekrót. Ha meghaltál, futás vissza, ne várok. Az a baj, ők farmolnak itt minket most így. Nem olyan jó. Jó, meneküljen, ne kerülj kombatba. Tigrupoljunk. Meneküljen át. Együtt. Ne ugorj le, gyere fentről. Na, picit fókuszáltabban. A fekvő embereket végezzük ki. Egy embert lefektetünk, tartsd be a sötétbe. Nem kell oda mennünk, mert akkor mindenki egyszerre sérül. Most szanaszét fogunk állni, össze-vissza mindenki. Cloud Formation, nem szabad egymásra állnunk, mert akkor meghalunk, nincs elég. Ha ütnek, meneküljél, ameddig el nem tudsz szaladni. Mindenki más a targetet üti, és fókuszálja a downedeket. Ne várd, hogy kihelyenek a csapattársaid. Jó, gyere ide, és akkor egy impáros nyomunk el. És akkor lóháton fogunk rájuk ugrálni. Nem fogunk lóháton. Vár. Már nincsenek olyan sokan.
Eltűntek. Oké. Itt nem tudnak ezen a részre velem, gyere velem. Beszélteltek ott a Vagy szikra innen mögött. tudnak, hogy onnan. Gyere itt erre a részre, ez itt nagyon jó csók van. Ott vannak lenn mind. Ott vannak. Foglalják azt. Na. Bombot tudsz ide? Utána, hát hogy megfek. Húzd visszafelé őket a csókpontba, és a csókba tartsad a damage-et. Ez a baj, mi halunk, így meg... Már... Gyere visszafelé, meneküljünk. Kevés a stabil. Hát igen. Ja. Ezzel kell dolgozni. Nekik ott van a fire, 8 darab random, még plusz ezek a flísek, a lunások. Jó, most már elmentek nagyjából mind. Van itt vagy 5-6 darab. Azt mondja, air-cab lesz. Ez például air-keep-et. Most megint ugyanezt tudjuk kb. Támadni ezt a vackot. Megint bánkinnek is a saját területük, ami megbasznak. Próbáljuk visszakezdőt felállunk a fel és 3 percen. Segítsük a kapócsúban. 16 hit. Megéri az meg. Na. Hagyja. Idéből lesz. Ez egy másik. Építsük itt a zöldnyilás előtt. Na, azt építsétek el a lentét, mert egy is jobb felé. Itt van egy kék fiú. %-on a fal. Sziasztok!
Valami 10 másodperc. 10 bizony. Late Night www. Albert nyomsz. Power Up-ot, Fury. Aztán C. Menjünk a kékek közé, hogy ezt a Basic Guildot meg. Itt van Kova valójában már a Lunának is megfelelően. Kell support, jól nézem. Bármilyen. Délikám. Knowledge is power. Doli. Excellent. Megyünk ki szokták, megyünk abba a kékek közül. Mögöttünk kékek. 4-5 lát. Nyilván. Elszaladnak. Ketten legalábbis. Ilyet leszedtem. Itt van még. Egy elszalad. Majd visszajönnek még. Ők is minket kerestek valószínűleg. Aha. Jönnek. Mi van ott balra? Gyere, déliken. Húzzuk be őket az agdukhoz. A Darjo, gyere gyorsan. Itt jók vagyunk. Nem vagyunk jók, futunk el. Ez kurva sok. Sokan vannak. Hát ez vagy 20. 11. Köljük őket? Nem tudjuk. Ez túlzás. És egyre jönnek és jönnek. Hát az nem 11. Nem a 11 van az 30. Jaja, menjünk vissza, várunk felé, kezdjük. Ott van egy külön. Igen, de ha most leszállsz a lóról, akkor megvászolsz. Jönnek utánunk. A csókban megfogjuk őket, mit csak. Visszafordul. Megálltak a ló. Nagyon sokan vannak. Kelet célra gyanakodtak. Hát de ez akkor is, már inkább most 30-at lát.
Hát kevesen vagyunk mi ahhoz, hogy ezt a Hát tömeget... azt nem gondolt, nem tudták, hogy Menekült. Na, megálltok, mit csinál? Külön egy alatt. Hát ez szuper. Jó, egyszer élünk. De akkor nagyon. Egy életünk, egy halálunk. Kinek van egy mezmer portája? Ne króljuk alá, tedd, légy szíves. Impower jöhet. 3, 2, 1. Bom. És visszafelé. Egyenesen tolunk, egyenesen mindent. Egyenesen. Katapultok. Menekülnek. Katapultok felé. Fordulok meg, végez ki a halott. 11-en a 30 ellen. Jaj, szép kár. Valaki felvette? Zumi. Láttam, hogy streamer. Hello. Ugye Zumi? Ilyen gyáva csapatot se láttam már rég. Se várták mi jön. Jönnek, futás! Jönnek, hússa. Jó van, kapjuk el akkor a maradékot. Erre nem számítottam amúgy, hogy ilyen sikeres. Ez hirtelen volt neki. Azt hittem meghalunk mindent. Az első bombunkban és sokan lefeküdtek tőlük. Nagyon sokan, hát igen, vagy 10 ember ott végig feküdt. És vissza-waypointoztak a kezdőikre. Kiváló mezmer portálok. A portálon. Elfektettük meg. Nekem ez volt a fejemben. Nem csak meg a déliken. Alig vannak itt. Ne lássanak csak a legvégén. Tífet. Elfelé szaladunk, mert ugye ez a kék... Várjál, itt van valaki. A házikon mögé, vagyis hát inkább tyúkol, a mögé beugráltak. Igen. Ez vissza akarta foglalni. Még egy. Attack my target. Hát lekövettük. Pont erre jöttünk most, érted? Kicsit kötköringósan, de pont erre jöttünk. Megsiratod? Más előtt. Van még készül. Felettünk is van egy. Fent vannak 4-en. Nem 4 desi. Megszaladnak össze-össze. Hát kezdjünk katapultálni, akkor muszáj ezt tudni.
Kettőt építsünk fegyver. Egy, Kettő, közben három. foglalják Igen. kempet. Hát. Kis római gyereket begenkelték hárman. Elkapod? Nem. Ez meg figyel minket. A Desics, az 3 Desics ott volt bal. Jó. Itt vannak már. Jó. Vissza a katapultokhoz. Még kéne a katapultba egy kis supply-t építsünk. Már is az. Firebrandet látok csak itt még. Még építjük fel ezt a katapultot. Elém van a fal. Mindjárt megyünk be. Ez már nem Desis. Nem darkos. Hát egy-két roamer nem számít, amíg nincsenek túl sok. Soul Beast. Gyertek be elvárva. Szétízzük el oldalt, aztán pedig oda. Ki van ott kint? Szerintem nyitva legyen, mert ha jönnek, akkor ebbe az irányba fogunk visszafelé szaladni. Itt fogunk próbálni kijutni. Lordnál vannak fent 3-an. Az egész globjuk jön. Ezen a bátorig ide kell eljutni. Itt fentről le tudunk ugrálni valahol itt. Ezekre a kövekre. És akkor... Szétkézzük el. Rejoining the fight. Defense, then offense. Supply. Jön egy dolly. Gaining adrenaline. Mint hogy jönnének ottan. Elfoglaljuk a... Displaying Undercroft-ot. Hát még a Luna maradéka visszajönni. Közben itt jönnek. Ja. Oké, miért? Visszaforroltak azok. Két biztos, ez nem fog ide támadni. Menjünk vissza Border Waypoint.
És akkor megyünk erre. Menjünk másik border? Hogy gondolod?